Mindenki próbálja ki, hogy milyen szeretettel. Mint amilyen szeretettel és szorgalommal készültek ezek a napon gyerekek.
hogy muzsikál, dalodatok, és kászmélyen képen mondhatjuk. Anyu, kissé kényeskedő kérünk, anyukám, kedvesen becézzük. Anyukám, hogy gyengítsünk. Mama, milyen panaszosan hangzik. Kórus énekli a sok szólamot, gyermekkórus te néven hallgatod, ennyi változatban drága nevedet, egyet jelent, mint szeretet. Jó lesz, ha jó vagyok, akkor anyu engem úgy szeret.
De jó lenne, ha ilyenkor kis kert is látni, ezer színű virágot nem csak összeni, így csak milyen szárat hoztam, s adom a szívemet, megígérem édesanyám, hogy gyermek leszek. A beteg ott felrött, és hogy ötött a bánat, betakar vigasztal, megveti az ágyat. Szeretél nagyon az édesanyádat! Szabasz volt, talán nem is láttad, mikor a két személy könnyen mondta a fátla. Szeretsz ezért nagyon az édesanyádat! Ő mindig gondol rád, megvarja a ruhát, egész nap dolgozik, késő estig fárad. Szeretsz ezért nagyon az édesanyádat! Gondolj mindig arra, hogy a legdrágábbat addig kell szeretni, míg mellett egy állat. Szeretsz ezért nagyon az édesanyádat! Tükre, mint a gyémán, úgy tündökön, úgy ragyog. Elmondtad már, mint rosszod, legszebb kincsed, én vagyok. Mesét mondasz, te petéskor, simbarc a feltelep. S hogyha néha úgy visítok, hogy az ég is leüzenek, kifülkészed, világgalulom, ne köröd a szememet, hiszen tudod mindennek, hogy az a legszerepet. Elnézted, ha cinkalével koncáztam az ebédnek, s ha éjjel lázas voltam, borogattál, meséltél, ápolgattál, pártolgattál, így telt sorra napra nap, most már tudom, hogy az anyám éjszaka sem alszanak. De vagy az én újra gyalog, hogyha hívlak nem késre, tudod, ami új szeretek, nem mondhatom el először. Télben kivisz haza, kiöltözted, kivetkőzted, bizony ő a nagymama. Este elaltad, még ajkán csillog mesékű szava, míg az álmaimat is őrzi a jóságos nagymama. Szeretetét, törődését megköszönöm neki ma, és sokáig egészségben ide, drága nagymama. Virágot kerestem, pirosat, fehéret, bokítázok, ütöm, s odaadom néked. Nem is kívánok én egyebet, csak hogy nagymamát az Isten tartsa meg. Azért, mert szerettek, jöttem a világra, s lettem új fény, csillag, szülök, boldogságot. Szeressétek engem igaz szeretettel, a kincsetek vagyok, pici kincs, de ember. Köszöntelek anyám édes gyermek szóval, áldjon meg az élet minden színben jóval. Könnyed sose csél, mosolsz a kegyen szádok, hiszen te vagy nékem a legjobb a világon. Mindenszer annyi kis melárdkal, csicsereg az elmúl, tarka a szepi mosőre, a meleg napfogjára. Virágmás én szívem, őszintén kívánok, édesanyját, a jó Isten. Mikor eljött a lépután, lehagyottál hozzám, és azt mondtam, hogy drága kintem, már dolgozott orcám. Ölelgettél, szorogattál, ápoltad a lelkem, kedves szóval terelgettél, bármilyen szeretetem. Oly sok ilyen bírasztotta, kívánságom lesve, álmodozó mesél nélkül, sosem volt el. Május első vasárnapján vidám szívvel jöttünk, hogy itt minden édesanyját örömmel köszöntsünk. Kívánjuk az Úr Jézussal sok-sok boldog évet, gyermekeink szeretetét, áldás, békességet. Kuna ága, maracska virága, ötözzetek új ruhába, anyák napja hajnalára illatosan. Zúgja a szellő, susogja a szellő, üzenik az ágat, lombok léte mindig nagyon boldog. Yeah.
mikor csinálni való? Anya, csinálsz nekem szendvicset? Ma, mikor megyünk a legátszókére? Anya, fésül meg a hajam! Veszel csipszet, anya? Anya, hozzon nekem egy pohár vizet! Anya, mikor veszel egy jó köget? Anyuci, fogd meg fel a hajamat! Menjünk már vásárolni, anya! Anya, cínni! Vegyél már a csokit, anya! Anya, vigyél ki horgászni! Anya, vigyél már a kis kutyás hittáni! Mama, vegyél nekem focinezt! Anyci, menjünk már játszani! Mikor veszünk ruhát, anya? Anya, veszel bárgyi bogle! Anyuci, finnesz egy kenyeret! Anyu, menjünk már el a bolba! Anya, mikor veszel egy legó? Ez nagyon furcsa, lillátka! Én talán előbb nem jól érteni, hogy gyereket mondták édesanyjuknak, hogy köszönjük jóságot is lesznek a kislók. Nem ezt mondták a gyereke? De ezt mondták. És mégis folytatja a primaszkodás édesanyjukkal, mint ünneplés előtt. Talán gépkopát fel, talán hip készülék. Nem a gépben van, hogy valamit egyszerűen tapos igény. Reméljük, hogy velünk együtt mind a többi gyerekek is megígéri és betartja ezt. Éljenek a jó gyerekek! Éljenek az anyukák!